Jó reggelt, Vietnám! Sziasztok, gyerekek, ülünk a csatornán! Micsoda dolog, újra kezdjük ezt a játékot, mert egy kicsit elbohockodtuk az előző részben, és szeretnék vele komolyan játszani, úgyhogy megérteni a történetet és küldetéseket csinálni. Szóval nem a körködés lesz, hanem produktív, komoly játékmenet. És megismerjük, hogy mit kell csinálni. Nekem azt súgták egyébként így bele a fülembe, hogy azt csináljam, hogy öreganyámnak menjek valamit dolgozni, aztán akkor igazából így kibontakozik a történet, meg kalapácsot mindig vigyek magammal, meg fogja törni dolgokat. Úgyhogy ennyi. Ennyi a történet, amit így meg kellene... ezt a szükségletünket, ezt kikapcsolom, bazza. Ezt kellene így végig csappatni, aztán meglássuk igazából, hogy mit fog ebből kisülni. Azt mondták, hogy igazából van egy sztori, de leginkább az így az öreganyánknak a környékén bontakozik ki. Ja, és akkor azzal kellene valamit kezdeni. Meg lehet meg versenyezni, meg rallizni, meg mindenfélét tuningolni, úgyhogy elsőre nem tűnt annyira kifinomultnak a játékmenet, mint amennyire számított rá a Keeper, de aztán közben meg... What? What? Miért van itt ilyen? Mi? Miért van karácsony, gyerekek? Huh? Why van karácsony itten Keepernek, gyerekek? Ez mi ez? Szia édes kisfiam, sajnos jó apád meghalt. Megkerestük a végrendeltét, és egyetlen dolgot írt be, hogy rád akarja hagyni az autóját. Kérlek, fiam, menj el apád házahoz, és vidd el. Egyébként ezen gondolkoztam ezelőtt is, hogy az öreg írt egy végrendeletet, hogy a fiára akarja hagyni az autóját. Ember! Mindenképpen a fia örökölte volna meg az autóját. Főleg, hogyha egyke, nem? Gyerekek, úgyhogy ezt nem tudom felfogni, hogy miért van ez így. Indugalatlan sajtreszelő, az még mindig van, várjál már. Miért nem tudom júzolni a tárgyakat? Le kell guggolni? Ja, és azt írtatok, hogy ez nem szar, hanem izé... cigitőtő. Várjál, hogy kellett volna cigitőtő? Nyom meg, figyeled, be lehet tötteni, e betűve. Cigi ott van, tessék. Hoppá! Már is egy cigi... egy bagarettát így megtöltött a Keeper. Ez tényleg, ez hogy working? Föl kell diszítenem a fát. Te úgy bőg a tehén, öcsém, nincs valami hangerő szabályozó, mert olyan szinten ordét itt a fülembe a tehén, hogy az borzalom. Na. Csapjuk neki, gyerekek. Oké, hát ez megtörtént. Ez hogy kell? Christmas light. Fölök. Wow, de miért van karácsony ebben a játékban most? Lehet, hogy nem jól indítottam, mert nem ment a Steam, amikor elindítottam, amikor... Bass. És milyen jön a tél... Pó, lehet, hogy van valami ilyen easter egg, ami majd törsejedik ezzel kapcsolatban a képőre. Na, gyűrötjön a pókapok valami csodád, vagy nem? Jaj, azt mondtam, hogy nem hülyéskedek. Egyébként ebben a játékban nem lehet nem hülyéskedni, mert ilyen tök vicces az egész. Ez ilyen kicsit ilyen GTA-s feelingem van most ezzel a... Jó, cikk, bagarettát megtöltöttük. Menjünk, azt dolgozzunk valami, gyerekek. Egyébként annyira otthon érzem magam, amikor kinyitom a hűtőt, komolyabb oldalom. Mintha otthon lennék, ez a legnagyobb feeling. Na, jön a izé, Minecraft kutya. Gyere, Bobby. Úgy van. Megcsúszott egy olyat, hogy sem nyomott egy satúféket. Na figyelj, most jöjjön velem. Hát, hogyha van valami történés. Na, a nyulak azok még mindig vérnyulak. De miért van karácsony? Ott van egy bazd... De megjettem, itt van egy ilyen Mikulás, vagy mi ez? Hóember, hello! Répa úrodat lerőle, vagy se... Ki lehet ütni, vagy valami, vagy seprű? Ezt keresem, érted a seprűt. Gyerekek, oda kellett volna a répát, nem ide, nem jó helyre rakták. Nagyon vicces volt mi. Na, kapjuk, ugorjunk fel a kerékpárra. Külső nézetben nem nézzük meg, mert akkor minden lesz, csak komoly gameplay, nem? Na megint egy ilyen kómából fölébredt emberkét fog. Megnézzük külső nézetből? Hát egy kicsit oda kozmáltuk, nem? Hogy a bánatos tökönben vagyunk, mint izék? Feketék, mint a szurok, ha? Gyurám a kutya, csak le van maradva. Gyerekek! Miért vagyok én ilyen izé, cigány gyerek? Mi történt velem? Miért? Why? Hát azt nem is tudtam, hogy én idei vagyok ilyen. Ó, hát semmi gond. Ez ilyen Borsod Edition, ugye? Várjál, nézzük majd térképet, hogy jó fele vegyek el. Egy nagyon jó fele vegyek. Jó van, gyerekek. Máma, komoly gameplay lesz, arra készüljetek fel. Produktívak leszünk. Egyébként szerintem a grafika nincsen feltolva maxra. Bazze, mi történt? Segítség kibe.
Ja, azzal a ízét lehet eltüntetni, a hadról azokat a dolgokat. Nem, komolynak kell lenni. Keeper legyél komoly. Keeper legyél komoly. Mondogatja, mantrázni kell. Ide ki kell írnom egyébként. Ott is egy hó ebbe. De nincsen hó. Mi történik? Mi folyik egy gyöngyös a gyerekek? Hó emberek vannak, én meg izé lettem. Én meg... Ilyen kis... Gágyó lett belőlem. Jó van, ugye gágyó? Apa háza. Hát, figyeljetek, szerintem apa, ennek nem izéje kellett volna lennie, hogy így rá végignézek magamon. Szerintem a Dinnyi és Merci az jobban illet volna hozzánk, vagy pedig a... Jaj, már megint itt vannak ezek az egyének. Figyeljetek, ma olyan tényleg ráfüggünk az ilyen nagyon produktivitásra. Hello Mario, ez annyi... Jó néz ki. Várjál, állj! Hogyha fölököm, fölhömbölödik, akkor nem villa neki a Minjo. Azt meg kell nézni, de már titeket is érdekel az, ugye? Ír! Na, na. Nem. Jéj, ott volt a fehér bugyogó, láttátok gyerekek? Ilyen izém van rajt, ilyen mama bugyi, ilyen hatalmas. Te Isten. Jó, hát ezt ki kellett próbálni, de szerintem ez egy ember nincs, aki nem próbálja ki. Azért megoldottuk a problémát, hogy megnézzük a bugyogóját, mi? Figyelj, bringa in van, oké. Okay. Satut nyomjuk. Na, áll meg, he. Leszartunk. Ezt nem lehet fölkapni, ezt a bringát, mert akkor így... Várj, mit kell innen? Nem kell lopni valahogy? Mit? Volt ebben egy zseblámpa. Bazza, egy fejsze. Te, ilyen random itemek vannak. Eddig nem volt fejsze. Mármint itt. Itt eddig egy zseblámpa volt. Ott van a Jézus Krisztus, tessék. Miatt? Ez miért? Mit keres itt? Várj, el tudom rakni? Nincsen ízű inventory, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es. Súgy. Ezzel fejbe húzom majd a ízét valakit. Az öreg anyánk, hogy fejbe húzzuk, nem lesz gondra. Jó, hát, jaj, bocsánat, nagyon csúnyán beszélek, meg mindenféle F-fel lerakás. Bedobjuk ide, jó? Dob le. Beütem a izébe, hátsó ülésre. De ez megint a kezemben van? Jó, akkor. Várja. Semmi gond. Le van engedve izé, az ablak. Szerintem így beugrunk, kisenyítjük az ajtót, mi beugrunk itt. Staszki és hacs. Oké. Okay. Nyomjuk egy indítást. Ja, indul meg! Te a rádiót azt meg se néztem előtt, ugye? Hú, basszus! Előtt is benyeltem valami copyright claimet, nem tudom hol, lehet a diszkóba. Komolyan! Seggemre vert a YouTube, mert én itt csináltam a dolgokat. Kézifék, azt teperjünk, öreganyánkhoz megyünk, jó? Na mi van, ennyi a max? Valami megvan rekedve ez a trabant, gyerekek. Na. Egyébként ez a kutya bazza itt volt mögöttünk, én meg tolom neki, mint sugat. Gyere, gyerek! Ne szórakozzá. Hű, papa. Óvatos legyél. Na, itt van, itt lakik a reganyánk, meglássuk, mit csinál. Hú, ott is olyan villog a izé, karácsonyi füzér. Ne sem állítom, hallod? Na, szállj ki. Nem lehet kiszállni, amíg meg nem állítom? Nem. Szegény kutya, az meg fut utánunk mindenen keresztül. Szerintem valamit elcsesztem a grafikán, de most már nem akarom állítgatni. Hello! Na, régen látogattam már meg, mert öreg anyádat. Hogy megnőttél, milyen szép erős legény lett belőle, de örülök, hogy itt vagy. Segítenél nekem, kedvesem? Vigyél ki a piacra, el akarom adni a krumplit meg a szőlőt. Ugye segítesz nekem? Hogy ne segítenek, öreg anyám? Nem. Átgázoltál rajtam, öreg anyám. Az a lakat. Hallod, a húra fejsze leverem. Nem tudom leverni azt a lakatot? Ugye behozom a fejszét. Hú, van öreg anyánk. Ne! Fölugrott a izére, kutyullóra. Várjál, volt nekem egy izém, fejszém. Hol a fejsze? Hozom a fejszét. A probléma, figyeld. Ilyen, leütöm a lakatot. Már gazdagság is van. Ebben nincs valami? Ott van az üvegbor, tessék, vagy mi az? Mindjárt megnézzük, csak ezt oda verek neki egyet. Ez nem jó, várjál, tudom a számzárnak a izéjét. Elvileg. Gyerekom a baltát, jó? Várjál, hogy kell ezt pörgetni?
Képbe vagyok ám. 1, 2, 3, 4. Öreg anyák, nem volt egy eszes leány. Nem lehet pörgetni. Eha, várj, ez mi? Megiszom, megiszom. Festés. Mit fest? Itt meg, vagy mi ez? Jó, nem visszük el, nem tudom mi ez. Gyerekek, milyen túró ez? Azt írja, hogy festés. Kutyát le lehet fősteni, hogy mit? Itt meg ezt a... Itt meg ez, finom! Kusod meg, kékszemű kutya. Nem lehet fővenni a kutyát, hogy mit tudom én? Köves, egyes, gyere gyorsan! Kibontom olyan... Fasz, tényleg volt ajándék, hallod? És föl is kapta, valami történt, eltűnt az ajándék. Fölrobbant, ahogy... Na, menjünk! Trabi, itt marad? Kapaszkodjál, mami! Oké. Okay. Nem tudom, szerintem annyira nem fogunk száguldozni, erre készüljél fel, mami. Lehet, hogy egy kicsit hadok rá hangot. Zenét azt leveszem. Na, és talán meg este van, he? Nem lehet aludni? Hogy indul ez a verb? Néger gyerek. A migráns. Éjjel megyünk ki zéni. Hova kell menni egyáltalán? Várja. A város, a piac. Hát gondolom a piacra. De mit túloztatja ez itt alatt? De nagyon sötét van. Nem tudok aludni? Álljál meg. Mami. Kicsit darabos a üzemanyag ebbe a kotlába. Jó, én megyek. Papa. Tipli van. Kutya meg fut utánunk, ez nagyon jó. Ennyi a vége? Ennyi a vége ennek a kotlá, ennek a Robika párnak? Na ne! Sokáig tart ez, mami? De most ezzel el kell mennem nekem tényleg? Olyan sokáig? Lehet ütni a játékba? Az érdekel engem. Mármint semmi olyan miatt, de lehet ütni van? Basszus, hol van izé? Option olyan, hogy billentyűzet kiosztás. Ez most komoly? Hú, gyerekek! Azon gondolkoztam előtt, ugye, hogy a My Summer Car-ba a készítő szivatja a játékost. Újra kell gondolnom ezt a teóriámat. Ki vagy teljesen pattintba, öreg anyám? Olyan kezeid vannak, mint a... bot, mint a kapanyél. Jófele megyünk ám, csak egy kicsit trükkösebb megyek. Ezt kivel énekeltették fel vajon? Szerintem az egy ilyen közelenség titulust azt megkaphatja, akivel ezt felénekeltették. De van az, mert meddig tart? Oh, abba hagyta, jó. Ugye abba hagyta? Mondjátok, hogy abba hagyta. Hol vagyok egyáltalán? Várjál már. Ja, megfordultam. Hogy fordultam meg? Ja, mert ha már néz a karakter, arra... Jó, van, oké. Van ez a lámpa, vagy valami? Nincs rajt lámpa! Nem mondod! Ú, gyerekek, bazze! Hát korom sötétben mit csinálok én? Jaj, gyerekek! Jó, de legalább abba hagyta az éneklést. Úgyhogy... virán vagyok, hát... És ez tényleg ennyivel megy? Ez... valós? Szegény kutyának meg elkopik a lába. Mi a, mit csinálsz a pingponglab ütőkedeit, de mami? Szőlő? Nem mondom neked, ez nem is krumpli, hanem az hagyma ott. Képzeld el. Meglepetést okoztam. Szőlő, kék szőlő. Na. Mi a, mami? Gyúródik a fejed, gyűrődik egy kicsit.
Jó, gyerekek, hosszú út lesz, nem tudom, pörgessetek bele a videóba, vagy valamit, legalább tudtok. Képzeljétek el, én mit kénylódok itt. Nem, ám, ez nagyon tök jó. De már majdnem ott vagyunk. Azt a rohadt életbe. Hú, de ezzel nem lehet, tényleg én nem tudok váltani, vagy valamit nem tudok ezzel csinálni. De nem mondod, hogy ez tényleg így kell. Én ezt nem, kezd... Mármint így, nem tudom elinni. Én valamit elcsettek, ugye? Gyerekek, ezt ne, ne. Mit csinálnak? Énekeljek nektek? Éneklek én az öreg asszonynak. Ó, ja, mindjárt elkezdem nyomkodni a telefonomnak. Ó, de jó. Fölött a srác az új videókártyával. Ott meg valami ki van ott fenn. Nem? Ott. Ott valakik vannak, ott tizének. Lopják a fát az erdőbe. He, figyeld! De most tényleg lopják a fát az erdőbe? Én ezt poénból mondtam, és tényleg lopják a fát az erdőbe a gyerekek. Az figyelj, ilyeneket megnéz. Lopják a fát az erdőbe a gyerekek. Ja, új videókártyát vettem, úgyhogy föl lett adva. Jaj, de nagyon örül neki a Keeper. Jaj, de örül neki. Na mi van? Lopják már. Öreg anyám, maradjál itt. Fedezz addig, jó? Nem akar megállni a kotlak. Fedezz, jó? Intézem. Te szér... Annyira nem messze nem vagyok testvérem, hogy így nézzé. Ez... Jó napot kívánok. Segítségre lenne szükségem. Ez lesz a város karácsonyfája, de nem tudjuk odaszállítani. Ez csak egy MM250-es traktor bírná elhúzni odáig. Ismer olyat esetleg, akinek van ilyen járműve? A polgármester nagyon sok pénzt fizetne annak, aki bevontatná a városba. Hadd kérdezzek valamit! Mi a túros? Baksi, szépen viselkedjél, most épp üzletelek. Jó napot. Jó, ezt már elmondtad egyszer, én arra vagyok kíváncsi, minek vágtátok ki ezt a fát, ebbe a csíkos ruhába, ha nem tudjátok odaszállítani. Jó, MM250, jól van gyerek, nyugodjál meg szépen. Figyelj, én simán azt hittem, hogy a csávó a csíkos ruhába az egy rab. A másik, meg megint egy gangster, és ezek fát lopnak, vagy ilyesmi, nem? Jó van. Jó, hagyjál békén az MM250-es traktorod, de még egy... Semmi nincs, nem, hogy MM250-es traktor. Mi a mami? Látod, mik vannak? Ezt a questet, ezt nem vettük fel. Lehet, hogy egy kicsit még korai nekünk. A MM250, azt gondolom egyébként a Rábos Tiger 250-es, én arra asszociálnék. Úgyhogy az meg nem is tudom, hogy több százezer forintba kerül, hát lehet, hogy most nem ebben a részbe fogjuk bevontatni ezt a karácsonyfát. De miért van karácsonyfa? Lehet, hogy a Steam nélkül indítottam el azért? Úgy indítottam el, hogy elindítottam a gépet, Steam nekem nem indul automatán, gyorsan rányomtam a parancsikonra, ugye My Village Life parancsikonjára, és ugye a Steam nem volt betöltődve, lehet, hogy amiatt nem megfelelően indította, és azért karácsony van. Miért van karácsony? Ott van valami? Nincs. Mi van, mami? Nem énekülsz. A kutya megjön velünk. Lehet ez a kutyával valamit csinálni? Vagy csak annyi, hogy oldalba húgyoz néha minket. Ott jön egy autó. Nehogy elkezd énekelni. Nehogy elkezdjenek el. Félek, hogy elkezd énekelni, hogy így loopolva van ez a dolog, és akkor most fog újra kezdődni. Nehogy elkezdjen énekelni. Meg jön valaki trabanta. Jó, akkor kapcsolod fel a világítást, te is, testvérem. Ez nem olyan, nem olyan, mi trabantunk volt, itt furikázik vele valaki. Hát gyerekek, bocsánat! Még rádiónk sincs, hogy gangstát hallgassunk, mint My Summer Car-ba, de... Yes. Úton vagyok, mindjárt ott vagyunk, figyelj. Egyébként azt a kérdőjel, azt megnézném mi ez, de az meg olyan messzi van az útjuk. De egyébként az tök jó, hogy lehet a térképet így nézni. Sőt, ha ügyes lennék, szerintem ezt így félre is tudom rakni. Jó, de annyira ügyes ne legyek mi. De hogy miért lettünk ilyen kohányok? Azt nem tudom elképzelni, vesszük. Hát
Ez is valami barna legényed, ami énekel. Kíváncsi lennék, ki énekelte fel. De hogy nem énekelni nem tudott, az biztos. Mármint így volt rá esélye, hogy egy olyan ember választanak, aki ki tud énekelni. Hát ez nem jött össze. De nem trollkodok. Tudom, egyébként biztos vicces az, hogy rosszul énekel. Az is egyébként vicces is. Hol a fej... El kell volna hozni a fejszét. Ez a hiba. Ezt nagyon bánom, hogy nem hoztam el a fejszét. Mit kalapálsz? Mindjárt fölhangosítom, akkor... Hadd szokjátok ti is, de... Nem ér belepörgetni! Szenvedjetek velem már ezt a részt, léci! Ti is belepörgettek, csaltok! Bazze! Olyan régen fájt a fejem, de most érzem, hogy fog. Meg valaki belem ott az erdőbe kalisztol, és hogy megy az, hogy mit csinált? Olyan furán közbe kerett. Bár lehet, hogy nem. Milyen autó ez? Ez is egy trabant volt. Nem, ez valami más volt. Időnk lett volna megfigyelni, de nem sikerült ez se. Jó, remélem, hogy ez fölmegy ezen a dombon, mert hogyha még el kell mennem a másik irányba, már nem találunk föl itt. Mi volt ez? Valamit hallottam, mintha bőgött volna egy borgyú. Hát ez... Na az már prokutya, hallod? Futás közben is bugyozik. Ez igen. Ez már tud valamit. Sanyi ilyen lenne, érted? Séta közben nem kéne megállni. Hol meg mi ott? Na dír, nekünk durrantok. Mi történik itt? A medve meg fut. Kidöntötte a medve az oszlopot. Gratulálok. Jól van. Még ezt is ránk HTK-zzák itt majd. Mi voltunk. Ebben meg szólt a zene. Sű, gyerekek, ez egy hosszú munka, na. Itt is valaki kiburította az oszlopot. Ezeket össze lehet szedni? Összeszedem egy tüzébe. Ifára valót, az egész mapon. Az erdő is terült, az MZ-be ment a sávó. Hát ide szívrólót nem kapunk szerintem, amire odaérünk, így a nagy pörgésbe. Hoppa, valaki ott valamit csinál. Mi folyik itt, bazert? Na itt meg kell állni. De mit túráztatjuk itt a gépet, gyerekek? Na. Egyébként te mit leső? Te meg kockázba vagy. Jó, nézzük, mi történik. De ezek lopják a karácsonyfát. Itt tényleg nagy karácsonyi ízei van. Mizéria. Az meg ott... Mehetünk. Simán. Elfogadom. Na. Te ezek lopják a fát. Hol, mit kell pakolnom? És ez meg stilölve az, ez kicsit életlen lehet az a lap, mert nem nagyon sikerül kivágni. Te itt belekeverednek megint a hülyeségbe, ezt itt is lecsuknak. Hogy kell ezeket a fegyőfákat elvinnem? Pakoljam. Hogyan? Ne ugassál te meg már, komolyan mondom, még ez is ugat itt a fülembe. Közvetlen közelről te. De ezeket nem tudom befakulni, komolyan. Figyeljetek, én nézzetek rám szerintetek. Közétek való vagyok. Fekete vagyok mind az éjszaka. Jó, hát ezt úgy látom, hogy ezt nem tudom felpakolni, de most halál komolyan. Jöjj valaki, bújj el! Fát közé! Kicsit ilyen akcentussal, nem mondom, hogy milyen akcentussal.
Jó, hát úgy látom, hogy ezek a fák itt maradnak, egyszer nem működik. Az a csávó meg húzza neki ezt a stílt, mint az őrült, oda nézzé. Meg elkapja van a lap végét. Te nem is forog a lap? Vagy a lánc? Nem csoda nem vágott testvérem. Meg hogy nézed? Mi ez? Ez nem ám izé sniper. Ilyen távcsöves puska. Jó van testvéreim? Bátya, megyünk. Ez meg megint mi volt be ez a... Itt ezt vannak fönnforgások. Viszont ezeket ki lehet csapni. Jó, hát ezt elfogadtuk, nem, nem valószínű, hogy meg fogjuk csinálni. Menjünk tovább, csak öreg az anyánk nem, hogy kezdjen érekelni, mert akkor megőrülök. Azt a betyárul istenit! Ha ezt megcsináljuk, ugye többet nem kell lesz, remélem. Mit matadsz? Mit matadsz? Elmilyen pénzt? Az állad összene törjön, arra vigyázzál. Inkább szerintem. Mert az hamarabb elő fog fordulni. Hogy a szemed olyan kék lesz, mint a szőlő, meg a lálad meg összetörik. Törék. Meg a kezecskéid, ujjacskáid, amik nincsenek. Baza, itt aztán van izé. Meredély, te. Na, hova megyünk föl már? Na. Megindulunk lefelé. Kitesszük üresbe. Mit mondom, nem lehet. Ez ilyen röpsúlyos téma. Baza, gyerekek, komolyan van. Jaj, nem mondjátok, még itt vagyunk. Fú, nem szabad megnézni ezt a térképet, mert elmegy a kedved, az életkedved. Ezt így mi, ez valaki végigcsinálta? Rajtam kívül, mint hogy ez... Fogadni mernék, hogy én valamit nem jól csinálok, hogy ennek ez valahogy lett volna más módja. Mert hogy ezt ember nem csinálta végig, még az biztos. Ez valami szivatás, ugye? Hú, én ezt nem bírom már, bazza. Még szerencsé, hogy fejhallgató vagyok, azon gondolkoztam, mert annyi itt fekszik mellettem a földön. Ez hó, biztos vagyok benne, hogy elkezd rebogyítani. Tutti. Nem tudom milyen, mi történt a kezeivel, elkapta a húsdaráló vagy... De nem valami csinosan néz ki. Ott a medve, az meg még tépje le a tögünket. Mami! Ja, ott a medve, ne ordélj! De ezek a medvék, ezek menekülnek, komolyan. Nem merem megnézni a mapot. Mire kell rágyújtani? Mindjárt rágyújtok, komolyan egyet. Csönd! Csend legyen, öreg anyám! A fejszét elhoztam volna, már nem énekelné, az biztos vagyok benne. Szétvertem volna a fejét már itt a erdő szélébe. Új. Új, hát ez kihozza azért az emberből az állatot, ez a játék. Mármint, főleg ez az út, ez nem tudom, ez később is lesz ilyen. Ehhez képest egyébként mindig is a My Summer Car-ba utáltam, hogy olyan gyorsan lehet menni azokon a szűk utakon, és mindig neki mész a fának. De ebben a játékban rájöttem, hogy visszasírom azt az időszakot, amikor az frusztrált, hogy túl gyorsan közlekedünk a szűk úton, és neki megyünk a fára. Mert ezt át kell értékelnem. Lehet, hogy ez egy icipicit rosszabb.
Hogyha 5 km per órás sebességgel kell elmenned 15 km-re lévő városba, korom sötétbe, egy öreg asszonnyal, aki néha énekel a fületbe, meg egy kutyával, aki állandóan húgyozik. Nem hittem volna egyébként, nem hittem volna, hogy ez a játék, ez meg tud vadítani, mit csináljak, amíg odaérünk, mami. Ne nézz rám a szemeiddel, mert nagyon félek, éjszaka van és a kípör. Az a baj, hogy az jött ki a nagyon félekre, az a rém, hogy kefélek. Valahogy abban a kontextusban, hogy öreganyánkkal vagyunk itt, és ezzel a nővel, ezzel a hölgyel, a kefélés szó, valahogy nem merem ki beleénekelni ebbe a sztoriba. Mert ez a vizuális típus vagyok, és nem akarom elképzelni ezt a dolgot. A gyerekek, nem fogy ki ez a kotla, vagy mi a tököm van már? Kifogynám ezzel, vagy fölgyújtom az egészet, vagy valami történik. Mami! Na, itt mindig ki vannak dűve ezek az oszlopok. Haza is kell menni! Most komoly... Basszus! Hát kínok kínját élem meg. Nem is tudom, azon gondolkodok játékban, volt ekkora szenvedésem életemben. És van komolyan, ezt végig kell gondolnom. Volt-e olyan, hogy ennyit szenvedtem volna? Szerintem nem. Megnézem a térképet, mert nem bírom. Jaj! Jó, már csak negyed óra, aztán ott vagyunk. Ja. Úgy van. Köllött huligánkodnod? Esze? Mi basszus, ez nagyon bar, ez a mókus gyerek, tudjátok, aki ilyen izéket csinál, ilyen kusztokat a motorra, szerintem az ehhez képest kutya fasza. Amit ez lebűvelt, láttátok? Motorozás címen. Ledöntötte addig a motort, válik. Na, ezt megtréfáljuk, öreg vagy el, ezt figyeld. Díl. Eszel. Az is olyan első keréken fordult, gyerekek. Ezt a betyár. Meg kell volna... Mi az ott az oszlopon, az a piros? Ajándék! Fölveszem ajándékot. Hál meg. Jó, akkor minden oké. Okay. Jajaj. Kutya fölökte a izét, a taligát. Na, ma... Jaj, de jó lesz. Kutya... Fölökte a talicskát a reganyánkra együtt. Kapaszkodik mind a... Jaj. Nem mondom, most mi történt? Mi az? Ajándékot kaptunk, durrant egyet. Mami! Mit csinálsz? Mit csinálsz? Nem akarom! Már begyújtom én ezt. Jó lesz az érzem. Indul meg! Kutya! Jó, mondhattad volna előbb is. Iha, a trabi. Észrevettem, hogy ez egy trabant. Kutya, maradjál már, te lököl itt, lököl ill. Kiabálok, vagy kutya meg ilyenek, Sanyi meg itt körbefutkozik, hogy neki szólt. Na, azt hiszem, hogy megtörtént az esemény. Ne duráljál, hátba húzlak, gyerek. Ne szórakozz, milyen? Csak éppen izét, feltöltem a... ott a gyúl, fut, izé van rála. Zsák. Most ez komoly, hogy fölüt a kotla itt az út végén? Várj, ezt nem tudom fölvenni? Miért nem tudom fölvenni? Kutya, nyugodjál meg te meg! Mit csináljak? Öreg anyánk a fölburuta vel. Menjél már te meg innen el, hát. Komolyan mondom, nem lehet itt dolgozni. Ne, ez a kutya, látod? Oda néz, neki futott be azért a trabad, meg majdnem fölötte azt is. Ó, Istenem, az idegeim, komolyan mondom, ezt tudtam volna, beveszek egy...
Ott a barna legény, dugd be az ablakon a fejed csak úgy. És tudom, gondolkozok, lehetne ennél rosszabb. Meg ilyenkor tudod, mi gondolkozik a videó, és megmondom. Újra kezdjem a videót, vagy ne kezdjem újra a videót? Neki az a párt. Hoppá! Fölállt a verd a gyerekek. Merek mennünk. Nem áll, megint a kutya fölöntötte a verd. Nem hiszlek el, kutya! Ott rohan, álljál meg, itt maradsz, az itt, az út szélén foglak hagyni, ott maradsz. Persze. Nézegethetsz ott örökre, szevasz. Isten veled, merre kell menni arra, ugye? Hattul nem erre kell másik irányba kell menni. Meg sajnálom ezt a kutyát. Befogod? Ne! Menjél félre, itt a kocsi! Ne! Figyeld, kitalálom. Futás, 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 futás! Menjél egy kutya! Megoldottuk. Én most azt hittem hirtelen, hogy felrobban valami a dobbomba. Komolyan! Nem mondom, még azt hiányzik, hogy nem vagyunk benne a shelterbe, a izébe, a vaultba, nem értünk oda időbe, felrobbant a bomba. De nem. Nem fölkelt a nap. Jó. De most, oké. Nem tudom, mennyi időig még meg odaérünk, mert mindjárt ide rohamot kapok tényleg. És ez tényleg ilyen gyors. A gyerekek, én valamit nem jól csinálok, ugye? Mondjátok azt. Azt, hogy nem osztom a fejszét, azt nem csaptam szét a fejedet. Az az egyik. De a másik az, hogy nem lehet itt váltani, vagy valami, mert tényleg vadító. Kamerák. Hát igen. Mi vagyunk a... Mi az? Mi az a izé? Minecraftban az a fekete csávó. Tudod, aki így áttűnik, így teleportálgat. Enderman? Vagy mi az? Enderman? Hoppa, ott volt egy tojás! Álljál meg! Mi a... Mi ez a túrászat? Ne? Jó van, kutya, kösz. Jó van. Azt a betyáról istened! Kutya, vigyázz! Megjöttem! Azt a rohadtem! Ez a kutyával csak a baj van. Tényleg nagyon kéne csapni. Jó van, tojás, igen. Fölveszem. 5500-at ér. Öreg anyám meg már megvan szédülve. Tudom, nehogy összetörjél a szőlő, mi? Figyelj, a kutyával van a baj. Most aztán kezdem megúrni a hülyeségeidet, gyerek. Menjél el innen, a lábamot fugyozod. Minecraft kutya. Menj el innen, ne lökjed fel a kocsit. Jaj, menekülni kell a kutya ellen. Jó. Az út is milyen hosszú, öcsém. Egyszer mondtam a főnökömnek, emlékszem, még mentünk egy ilyen hosszú úton egyenesen. Mentünk, bevett egy céget, aztán ott megnéztük, hogy mi a stájszott. Várjál, mondom, mi történt. Mondom neki, de utálom, amikor MZ-vel szoktam menni ilyen hosszú egyenes úton. Olyan nem sose érek a végére, nem szeretek, ugye, motorosok azért az egyenes utakat nem nagyon szeretik, jobbak a nyargós. Elkezdi az semmi, az milyen rossz, amikor megyek a jaktól egyik szigetről a másikra. Így mondom, azért lehet, hogy az MZ-vel menni a egyenes úton, az lehet, hogy rosszabb, mint jaktól menni egyik helyről a másikra. Na, megyünk a piacra, ide értünk el. Mondtátok, hogy a kerekeket kapjam össze egyébként. Mindenki le van robbanva, szedálva. Ebben a városban. Mi? Aztán mondjátok, hogy nappal is itt visznek az emberek, meg minden is van. Na, itt a boltba be tudtunk volna menni ma most. Meg kéne nézni azt a jó csajt. He, várjál ma, megnézek. Itt valami jó suna volt benne a boltba.
Reganyám, várjál már. Figyelj, túráztatok itt a motort, hogy menő legyek. Jaj, ne a kutya fölöki. Jaj! Menj onnan el! Na. Szevasz, cicám! Mi van eladó? Bolta! Piros festék, az tényleg festék volt bazza. Mit lehet még venni? Trabantra szárnyat, meg ne láss kirácsot, oda nézd, de jó. És tényleg lehet tuningolni. Dupla kereket a rábára, lodára is lehet szélesítés, ilyen VFT, dupla kerék MTZ-re, akkor van MTZ. Hoppá, már ki is derült. Lodára, karburátor, dupla Weber, jaj! Van itt. Stílfűrész! Nem hiszed el. Akusztikus gitár. Zseblámpa. Bukócső. Figyelj, ez egy 50-es MTZ szerintem, legalábbis én úgy látom. Vadászpuska, fegyverengedékel, ne szórakozzál. VFTS készlet, 255 000 ér. Gyerekek, van itt minden is. Motorblokkjavító készlet, ételes szatyor, főzőedély. Azt arvadt érde. Hát aztán valami kis extra, nincsen. Meg akarom nézni. Na, miniszoknya, az befityeg. Nem mondod? Komolyan nem lehet. Kutya, ne olyan mázlista vagy, hogy a szemed álljon meg, hogy neked... Neked mindig szerencséd van. Na, megyek, mert egy copyright claimet is még itt befogok. Jaj! Azt a hello! Kész csók! Megálltál, látom, jó van. Mennyi tovább, na szevasz. Izét akartam mondani, hogy írtál valaki, hogy az ilyen részegeket össze lehet kapni. Gyerek, mennyi ne? És a detoxba el lehet vinni, és azért pénzt kapunk. Van ilyen munka. Na, csapjuk neki, megyünk a piacra. Elvileg erre van. És itt balra szed. Nem, egyenesen. Jó van, akkor odaérünk, nem öreg anyám, valami lesz majd. Ott kik vannak? Mert igazából itt nagyon nem néztem körül. Mit csinálnak azokat? Ott is egy ilyen részek be van rúgva. Te ott valami buli van? Vagy mi? Valami... Ne? Istenem! Mi van itt? Bor! Forralt bor! Szerintem lehet, hogy azt a betyát. Ide kellene hozni a nagy fát, mi? Ki vannak burulva az emberek? Itt a piacon vannak emberek sokan. Ugorj félre! Mondtam, szóltam előre, nem? Ezzel cirkuszba gondolkodtál, Philips, vagy valami? Ez meg Michael Jackson. Milyen koppant az öreg? Hol van ez? Jó. Jaj, papa! Nincs több hely, ne haragudjál! Mama, amire odaérünk a piacra, aszalt szilva lesz, meg szőlő, vagy mi van ott. Cigányról meg ne énekeljél, itt vagyok én is. Már megint húgyozik a kutya a futás közben. Érjünk oda! Könyörgöm! Ennek meg pocakos volt a hintalóva. Ólábú. Szevasz. Csókodem. Na, hello, mi újság van? Baksi, kapd el! Nem lehet odúszítani a kutyád, vagy valami? Összeszedjük az öt fát, ezt két. Bocsánat. Nem sikerült. Na, hova kell menni, mami? Ezt meg itten kavarom. Menjél már innen a kerék alul. Te összebérezed a izét a... Bocsi. Na, mit néz? Á, mik ezek te? Hova kell menni, mami? Ezt ismeri esetleg, öreg anyám? Hitli van innen el. Tudtam volna, elhozom a baltát. Hova kell menni? Mami? Melyik a te standod? Standod, itt vannak. Volt egy olyan, hogy ki volt írva ilyen szőlő, meg ilyen hülyeség, fogadjunk, az lesz. De üres volt, ott a legutolsó. Tudko, az tudko. Mami, hova kell? Ide kell menni? Tudja ez az. Ott van a fenyőfáros egyébként. Figyelj, ide kellett, nem?
Árut szedd le a robikapáról és pakold az asztalra, hát. Más nem kéne. Okay. Burgonya! Ne! Öreganyámat is fölkapcsom, vagy mi legyen? Alá nyúlok? Alsó madárfogásba? Maminak? Figyelj, tök jó csajok vannak, majd én árulok. Mi a mami? Leszállnál, vagy leszedjelek? Oda, én oda is ugrok. Figyelj! Kétezerért volt ez az egész? Aztán most mit csináljak? Menjünk haza, ami elég volt a hülyeséget bű. Ne ordít senki ám itt a fiac. Itt az meg. Hello baby, mi újság van? Ennek nincsen foga, ez hasznos ám néha. Sokan nem tudjátok. Miért? Majd megtudjátok. Valami csörög. Ott a tojása. Figyelj, egy ilyen tojás ad 5000-et, a mami meg kiszúrta a szemünket 2000-re. Na, figyeljetek. Ha haza kell menni mindenképp, mert menteni kell, az így igazán izai lesz. Vaj, a játékosnál mi van? Ja, lehet, hogy ott volt az irányítás. Jaj, de jó, át lehet állítani. Hát nem muszáj négernek lenni. Szemszín. Figyelj, ez dobta a gép, legyünk ez. Mi az az új értlen kesztyű? Az miért jó? Az miért jó? Hajstílusok semmi. Teljes szakáll. Jó, mert nem látunk belőle semmit. Ó, az igen. Igen. Kicsit a napon. Megperkentünk. Így, na, mindjárt jobb, na. Szerintem mit lehet még? Piros haj, zöld szakáll. Így. Piros fej, zöld. Jó, és ez mi? Na tessék. Ez ilyen nagyon magyar lett. Mindjárt nem hisznek minket. Kutya megnyugszó. Mikor megyünk haza öreganyám, mert megőrülök itt. Most ez komolyan, meddig fog ezt tartani rála? Mami! Haza kömendünk, vagy mit csináljunk? Most ellopom az ebzét, azt te megyek vele haza. Aztán kéne menteni egyet. Nem lesz egy ember. Megjött a kutya is. Jól van. Kutya! Engedd el a robikopát. Kutya! Nem látod, hogy New York Lisszabonnal szemben van, te kutya? Nem hiszem el vele. Itt el izé. Topzódik. Itt hagylak öreganyámmal, figyelj, gyere ide, itt vigyázol öreganyánkra. Gyere, ide jössz, figyelj, itt. Öreganyánkat őrzöd. Álljál már meg, nyugodjál meg! Ott van. Ezek meg itt... Föl akarnak ülni a robikapára. Jó, elviszem az MZ-t. Milyen gyorsan tudunk menni? Mert akkor itt hagynám a robikapát is. Akkor azt kéne csinálni, itt hagyjuk a robikapát is. És akkor elviszük az MZ-t, és akkor tudunk menteni. Emeljük a másik útra. Tessék a robikapa, itt a nagy robikapa. Na. Oké, gyerekek. Valamivel haza megpróbálunk hazajutni. Viszont másik irányba. Mert azt mondtátok, hogy a másik irány... Jaj, tudj, de sok shiftet nyomtam. Na, bazze. Hú, de jól, ha ma elfáradunk, basszus. Nem is cigiztünk, nézd oda. Staminánk egy kicsit leugrik. Azt a betyár, amire odaérek. Várj, hol volt a... Ki se tudok ugrani, mi a... Ezen keresztül. Kerény teljesen keresztül gondolom. Ez szomorú.
MZ-vel haza kell menni, az lesz a lényeg. Ellopjuk az MZ-t. Ott volt a buli mellett, aztán megyünk bele haza. Meg kellene szeretni, valahol lehet traktort találni elvileg. Mondjuk azt írta valaki, hogy azt nem nagyon illemes ellopni, mert dolgozni lehet vele. Elvileg a TS telepen lehet. Régi gazdaságnál. De figyeled? Ott a tó. Mondtátok, menjek le a tóra. Akkor az MZ-vel levegyünk a tóra, jó? Mert azért ide értünk. Nem tudom, az öreg anyámat itt lehet-e hagyni. Ez van. Ezt kell szeretni. Itt marad. Kész. Nem tudok vele mit csinálni. Hol van a diszkó? Ez itt meg megvan rekedve, amelyiket elütöttük. Figyeld. Gondolkodik rá, hogy mi történt. Szerintem arra van a diszkó. Csak olyan gyorsan elfárad a karakter. De ilyen epic gyorsan. Ide kell hozni a karácsony fel, biztos egy csomó pénzt kapunk érni. Ugye egy csomót kell grindolni szerintem, hogy mindent meg tudjál venni a játékban, meg mindent el tudj érni, mert azért ilyen több százezres akciók is vannak, ahogy láttuk például a VFTS szetaladára, vagy pedig a Rávos Tiger is rohadt drága, de hát mondjuk ezt pont Rávos Tigerrel kell idehozni. Ja, hogy mindent megcsinálsz, gondolom, az jó sokat kell grindolni, meg dolgozni. Mindjárt ott vagyunk, azt akkor nagyon gyorsan elmegyünk a tóra. Nem tudom, hány óra van. Valahogy azt tudom nézni. Biztos tudom, csak én vagyok hülye. Gyerekek, mindjárt kiköpi a tüdejét a csávó. Múltkor észre játszottam egy sráccal. Nem is tudom, még éjjonoztunk, aztán mondta, hogy le kell futnia. Voltba, de ilyen nagyon gyorsan kellett rohannia, mert sprintelt egész végig. Mert majdnem lekéste a boltzárást, aztán elfelejtette a Discordot kikapcsolni. Aztán ezt hallottam, amikor visszajött. De ilyen 5 percen keresztül. Mondom, ez a csávó meg fog halni. Na, papa. A tóra kell mennünk, az a lényeg. Itt ki tudok menni a városba, bárhol? Nem, olyan nincsenek falak. Hát ezzel nagyon tudunk menni. Meg lehet halni? Szerintem nem, ugye? Akkor meg küldjük neki! Gyerek, egy százzal basszus az erdőbe. Jó fele mész egyértelmű, hülye gyerek? Természetesen nem. Nem jó fele mentünk. Hú, ez rúgán, mint a risztó. Nem akar fölmenni. Finoman kell fölmenni. Azért rugunk, mint az őrültek. Komolyan. De azért kapcsoltunk egyet föl, figyelted? Jó, fele megyek, jó. Figyelj, kihúzzatom lefele, amit szól, gyerekek. Szerintem meghalni nem lehet ebben a játékban. Amit, hogyha így jelesel, gondolom, nem halunk meg. Úgyhogy, amit szól, így állt előtt alattam egy 250-es LTZ egyszer. Lefele domnak, amit szólt, húzattam. Betettem ide. Azt beállt a dugattyú. Csináltam egy 100 méteres fékcsikot, ugye beállt egyből a hátsó kerék. Mármint a valóságban. Itt egy varázslás. Biztos van valami fönn, nem? Hát mondjuk lehet, hogy nem. Na, hol van a tó? Megnézzük a tavat. Azt megyünk aludni, vagy nem tudom. Ott lehet csak menteni? Figyeljétek, 110. Miért csak ennyibe megy? Gyorsabban is megy egy LTZ. Én egy ilyen 130-140-et szoktam belemenni fúgyári állapotba. Úgy gyerekek. Itt kéne lenni a tónak, de nincs itt tó, hallod? What the fuck történik itt? De van. Mi a tököm van? Az buli van.
Úgy, ez egy kicsit ilyen randi szimulátor feelingje van, remélem, hogy plusz 18-as tartalom nem lesz. Sziasztok lányok! Mi újság van? Hát érdemes volt, ezért mondtátok jöjjek ide, mi? Az igen, ez meg le van itt heveredve ma. Szöszi, de nem lehet velük semmit csinálni? Ez nem az a játék, ugye? Hello! Azt a betyár, van ám bula alatta. Jó van, oké. Okay. Igen, yeah. Rádiót kikapcsolni. Nem lehet semmit egyébként, nyomják a popot. Ezzel is egy keverünk, ez a kettővel. Jó van, ezt kezdtem szánalmasan érezni magam egyébként. De tényleg. De figyeljetek, indulok az MZ-vel, ne vicceljé. Nem sikerült elütnöm, kemény ez a csaj. Hello baby, sziasztok! Van még itt valami? Azt mondtátok, hogy van valami munka is, nem? Vagy nem tudom. Ó, valami van, ott van egy ilyen bóré. Ugye beállok ide így. Menően. Hoppa. Együttem. Igaz, nem az enyém az MZ. Hopp, ez az ajándékok, ezek mik? Simpsons Nash, Farbi! Hé, te! Kimersz állni ellenem? Még senki nem vert meg sörvűsli. Sörvűsli verseny, ne viccelj! Hogyne! És mit kell csinálnom? Valamire kell figyelnem? Mit kell csinálni? Iszok eszek, ennyi, nem? Sörvízli verseny. Ott, meg ott a csaj, aki volt az előbb a módba. 30 ne... Van valami taktika ennek? 35, én vezetek. Le fogsz maradni. Ki fog lemaradni, mindjárt hárba húzlak. 40-ne vagyok. Sört azt muszáj innom? Figyelj, nem kell sört inni, azt akkor jobban megy. Mondjuk vannak egyfajta kezeink, gyerekek. Kicsit félelmetes. Tessék, 50. Én vezetek. És oda pakolja ki, hát ez nagyon adja. Úgy, ahogy kell. Úgy vezetek. De lehet, hogy kevésbé csúszik, hogyha nem iszok sört. Én nem iszok sört. Én nyomogatom az egyes gombot, de lehet, hogy nem is kell. Magától csinálja, de basszus, annyira benne van az emberben ilyen. Ezt megnyerem ám, papa. Pénzt kapunk? Hú, még mindig hagyják a izét. Hánynál vagyok? 100-nál, 20-ra vezetek. Ez így feladhatod, de akkor én nyertem. Hát nagyon úgy nézek ki, mind aki feladja, nem? Food. Ez a komoly tábla, food. Ott vannak az árak. Pacalpörkölt, magyaros pizza, töltött káposzta, hurka, kolombász, hamburger, hotdog, csípős, disznószelet, nagy kedvence. Sárga csó fő tisztje. Főztje. TLS elnöki csirke ragú. Még fogast is lehet venni. Pedig nem hittem, hogy egy bútor volt ez. Hát ez aztán nagy poém volt, gyerekek. Úristen, de ez meddig tart, komolyan mondom. Azt a betyár még 2 perc. Hát nem hiszek el.
Remélem, hogy valami hatalmas nagy... Az csendes nyugodt fel, az az. Remélem, valami hatalmas ajándékot kapok, hogy én nyerek. Komolyan mondom. Ott nyomják a csajok a beach-en. Na, az nagyon jó. Mi meg itt teszik a virslit. Hát tudod, milyen lúzerek vagyunk. Ezért a Simpsont el lehet lopni, mert akkor vizem ám azt. Még mindig egy perc, másfél majdnem. Ez be se hozhatja már, nézd meg mennyivel vezetek. 40-nel, az azt jelenti 10 éve vezetek. Mennyivel? 8 virslivel. Gyerekek, mi van ma? De mi értelme van sört inni, mert érted? Eszem a virslit, kapom érte a pontot. A sört miért issza? Én úgy gondolom, hogy ilyen autentikus legyen, vagy lehet, hogy gyorsabban enne akkor a karakterem. De ez fölösleges vele foglalkozni, mert... Kisasszony, egy vanília fagylaltot sok habban. Próbáld ki, terkenti az emis. Kisasszony, az ikertestvére a boltos csajnak a városba. Na, legyen már valami, még fél perc. Hát remélem, hogy valami iszonyat hatalmas nagy dolgot kapunk, gyerekek. Remélem. Fogadjunk, kiszúrják ilyen 1000 forinttal a... egyébként várjál, ez lehet, hogy akkor lenne releváns ez a verseny, ugye, hogyha be lenne kapcsolva az, hogy ugye ilyen kaja, meg ilyen. Mert akkor lehet, hogy az lenne, hogy nem tudsz többet tenni, hogyha... Zabagé! Ezt hogy csináltam? Francba! Na jól van, itt vannak a kulcsok, viheted a motorom, te uzsidom. Ne, elvittjük a... Ja, a motort jártük, bazze. Hát ez rohadt jó. Hol van a kulcs? Hát az jó. És ez... Ez jó. Hát ez megérte. Na ez jó, ez nagyon jó. Régebben mindig akartam egy farbit így megültetni, megültettem volna, meg minden. Sose adatott meg. Na jó, menjünk haza szerintem, srácok, nem? Ennek van már legalább lámpája. Nagy szar, nincsen neki. Jaj, hát ez meg mit az, bemutatott bele. Fényszórók, ha! Jó, legalább van lámpája. Oké. Okay. Egyébként most azon gondolkozok, hogyha így tudnék üzenni bármit is, bár valószínű, hogy nem nézi a készítő, de hogyha nézné és tudnék üzenni akármit, akkor az egyik dolog szerintem az lenne, hogy minimap az tök jó lenne, ugye nem kell folyamat megnyitogatni, de gondolom ilyet biztos, hogy is tud, vagy pedig lehet, hogy én nem tudom bekapcsolni, én vagyok a hülye hozzá. A más nem is nagyon jut eszembe egyelőre, hogy én mit módosítanék, de ja, a minimap az nagyon sokat segítene szerintem. Jött, hogy az MD-be kellett volna jönni. De ha már nyertük a Simpsont, akkor már adjál neki. Zsá. Vagy zsá. Mindjárt ott hol vagyunk ám, srácok. Ezt mentünk egyet. Ez egyébként basszus, egy komoly egész napot itt eltöltöttünk. Most öreganyám kérek elmenni majd? Ja, az MZ-t kellett volna inkább nyüstölni. Igaz, egy kicsit az autentikusabb. Házam, arra van a házam, jó. Az csak ott lehet menteni? Ilyen egyébként aki vágja, az segítsen már, hogy kell lesz csinálni. Nem tudom. Meg lehetne fád vágni, ugye meg elvileg valahol az erdőben lehet találni dolgokat. Meg el lehet menni azt hiszem gazdálkodni, vagy így dolgozni a... oda a disznót vagy a izételepre, a régi minek nevezik, a gazdasághoz. Ugye. Ja. De mindjárt odaérünk valami úthoz. Nem, ezt pont beirányozzuk a házunk, ott a házunk. Szuper. Látótávolság az tök nagy, az jó.
Miért gyűjtöttem össze például ajándékcsomagokat, és ez mi értelme volt? Mert igazából úgy vettem észre, nem történt semmi. Nem növekedett attól a pénzük, már hogy van 19500-on? Hogy lett 19500-on? Nem volt ennyi. Mit, csörög a telefon? Nem mondod. Ilyen van. A kutyánk szegény meg el van hagyva. Ó, nem kell visszahozni öreg anyánkat, hanem valami reptéren valami munkát akar adni nekünk. Ó, de jó! Na, ennek jó, legalább annyira örülök. Mit kell, mit akar ez a reptéren, basszus? Hol van a reptér? Nincs is reptér. Van reptér itt? Ne szóra. Ott fönn, aha. Jó, oké. Akkor figyelj, te következő részben vagyunk a reptérre. Reptér! Mindenki beleégett ez a dolog. Ja, igen, írtátok, hogy ezek mindenki videós. Próbáljuk meg kitalálni, hogy kik ők. Vagy nézzük meg, hogy kit ismerek. És ez most tényleg nem, most ne haragudjon az, akit nem ismerek, és hogyha esetleg látja, vagy bármi, vagy látja olyan, aki őt nézi, és őt, mármint olyan néző van itt, aki ismeri valamelyik őjüket, próbáljuk meg elnevezni őket. Jaj, de nem jó, mert meg fognak sértődni. Esik az eső, Dikt. Na. Mindjárt este, ez nagyon kíváncsi vagyok egyébként rájuk. Ő az NN. NN csatorna és autó izé van, ikon. Vagy autókerék, akkor valószínűleg ő valami szimulátoros srác lehet. Ő meg a Lóhere. Ezzel egy ilyen izét is tudna indítani kapásból, egy ilyen pornos csatornát, hogy Lóhere. Nem? Tudjátok, van az a... mi az hirdetés ilyen, hogy lófarkas lány, hasonló adottságú fiút keres. Ő meg egy Skyrim-es kalapban van, nem tudom, már miatt szimpatikus a srác. Legalábbis egy hasonlóban. Na! Full Family. Basszus, abszolút nem hallottam róla. De tök jó, hogy rajta van a logóján már a neve. Az egy ilyen marketing fogásnak tök jó. Ő meg egy CG. És egy hamburger, basszus, rá kellene keresni mindenkire. Kéne egy olyat csinálni, egy olyan videót, hogy mindenkire rákeresők, és megnézzük, hogy ki ő, nem? Ez ekkor fur lenne. Csináljunk egy olyat, gyerekek, mit szóltok hozzá? Ő meg... Nem tudom, gondolom nem valós ez a szakáll. Nagyon bízunk benne, hogyha esetleg meg valós, akkor azonnal vág le. Ő meg egy mocska, egy cat. És itt meg, mi volt ez? Becsöpög a tető? Becsöpög a víz, bazza. Gyerekek, bázik a tető. Ha mi a tököm? Ő meg szerintem az ifjú Orbán Viktor, nem? De épp leborotvált a bajszát. Ő az Orbán Viktor 20 évesen. Tudti, hogy ő. Ő pedig Gatto, Playlo. Ő, basszus, most jut ezenben, nem is biztos, hogy magyar mind. Mivel ugye nagyon sokan játszottak külföldiek ugye az izével. Ezzel a játékkal. Várjátok, itt megnézzük még az alsókat. Ő egy L. Akiból dupla V lett. Remélem, hogy azt tudjátok. Na, ő meg egy goat. Kecske. Ő meg egy szintén szimulátoros lehet. Mivel van még ilyen is. Egyébként csak én vagyok ilyen... ilyen egoista, hogy saját képen van kint. A... Dingus Game. Ez tök jó, ez jó viszont, ez a ez értékei. Fazi Raptor! Őre föl vagyok iratkozva, Raptor! Őre föl vagyok, hogy egy külföldi videós. Tök sokat néztem tőle, csak az a baj, hogy minden egyes videóját úgy nevezte el régebben, vagy nem tudom most is azt csinálják, hogy a legjobb Survivor Game ever! Mindig ilyen brutál clickbait címeket adott neki. Tódor! Hombárovics Tódor! Jó, hülye vagy képe. Ő meg az RDH. Ő meg a... Deho Pro. Ő meg a... Izé zászló. A... Engel zászló.
Őt, bazze, ezt a Péter gyereket, tudod mi? Már rájöttem, hogy miért ismerős ez a logó. Mert a gaming kanálisnak tök ugyanilyen jellegű a logója. Ugyanez a fekete, a zöld, meg tök hasonló. Őt nem tudom, de nagyon ismerős maga az a kép. Mint hogyha ismerős lenne. A Puzsér, ő a Puzsér volt. Na, leszedem minden őket, mert szerintem annyit megérdemelnek, hogy megnézzük őket. Ah, az az alap, amit megérdemelnek. Hm, nem tudom. Hát, hogy találunk valami érdekességet. Őt ismerem! Fel is vagyok iratkozva rá. Mi a neve, bazzus? Hexarius? Vagy valami ilyesmi, ugye? Mondd azt, hogy igen. Föl vagyok rá iratkozva. Még ilyen nem is tudom mi, pont ilyen stalkeres jellegű videókat. Hát ő meg a KD csapat. Elmondom nektek, egy videókat nem néztem, úgyhogy lehet a kövezés. Nekem, ja, hát ugye nem ugyanaz a korcsoport, meg semmi. Őt nem tudom. Faszus, találkozom azért ismerősöket. Na, őt megint nem tudom, sajnos. Őt se tudom. Bocsánat érte, hogyha nem akarok senkit vele megbántani, és nem is azért. Az én szegénységi bizonyítványom, hogyha nem ismerek néhányat, akit lehet, hogy ti igen például. Ah, az aranyos, tök jó, hogy ilyen képe van kint. Nem tudom, magyar-e, de tök jó, hogy ilyen saját képe. Ő meg a... Too happy. Őnek... Basszus, ez is valahonnan ismerős. Fogadjuk valami nagy videós, azt nem tudom mi. Ezt rögtök rajt. Radex, őt vágom. Nézzük. Őt nem vágom. Fú, fogalmam sincs, gyerekek. Őt sem vágom. Őt sem. Ennyi volt. Ja, itt őket se egyébként. Ja, őt vágom, ő azt hiszem Hexarius. Vagy valami ilyesmi neve van. Úgyhogy olyan túl sokat nem, de szuper, hogy itt vannak. Na, srácok, következő részben vegyünk öreg anyagnak dolgozni még, jó? Tippeket írjatok, ezerre aggódjátok. Kicsit fosok, hogy itt történnek ilyen ideg. Kicsit ijesztőek ezek a dolgok, hogy ilyen... Nem tudom. Tök jó fúj a szél egyébként a leveleket, az jól meg van csinálva. És vagyis a fákat. Jó. Na, srácok, csináltunk végre valami értelmeset is. Igaz, hogy rage-eltünk sokat. Egyébként azt nem vegye senki komolyan, bírom a játékot, meg minden, csak... Fú, azért az hosszú volt. Na jó van, oké. Okay. Játékmentését nyomtam, és volt egy motorhang. Na, srácok, lehet, hogy nem is hallatok. Mert most töltés van, vagy nem tudom, mentés. Töltés, mentés. Köszönöm szépen a figyelmet. Jók legyetek! Sevusztok!